Halihó, sziasztok! Sikerült végre készhez kapnom a Revolution 5 Pro-t, és gondoltam, hogy bontsuk ki együtt, hogy milyen is lett ez a kontroller, illetve hogy mit is tartalmaz a doboz egészen pontosan. Itt jó kis szépen be van csomagolva, hogy biztos, ami biztos, hogy könnyen hozzá lehessen férni. Na nézzük, mi van benne. Ó! Egész szép dobozban érkezik. Ilyen kis védőtok. Na, nézzük, hogy amúgy eléggé jó kis anyaga van ennek a doboznak. Tényleg jó kis védőtok. Na nézzük, mi van, hogy néz ki a történet. Ó, oké. Van egy kis törlőkendő. És itt a kontroller. Ó, nagyon smooth a joystick. Oké. Nagyon. Egész ilyen, nem, azt hittem, hogy egy kicsit ilyen klikibb lesz az X-körnégyzet háromszög, de annyira igazából nem. És érdekes, amúgy az R1 az annyira, azt hittem, hogy kicsit olyan ilyen klikibb lesz, de szerencsére nem erről van szó. Ravaszok? Oké. Jó, hát ez elég jó, és akkor ha minden igaz, van a hátoldalán, a triggereknek vannak ilyen rövidítései. Nézzük meg először így a fentit. Oké, ez a rövidítés ez érdekesnek tűnik. Oké. Ó, nagyon jó kézre állnak a plusz gombok. Szerintem amúgy ezek így tökre jók. Én akkor Revolution 1-et használtam még régebben, még így a PS4-hez. Én azt nagyon-nagyon szerettem azt a kontrollert. Igazából hogy visszahozza azt az érzést, de látszik, hogy azért ez már sokkal kifinomultabb. Nyilván a többi gomb is tökre rendben van. Minden igaz, még vannak rajta plusz gombok. Ugye itt van Bluetooth csatlakozáshoz, itt van valami plusz-minusz gomb, ez nem tudom, hogy hangerőszabályzó, vagy ez elképzelhető, hogy hangerőszabályzó. És ugye itt lehet változtatni rajta, ugye, hogy PS4, PS5 vagy PC-n szeretnénk használni a dolgot. Van profilváltó gomb, szóval, hogy itt is lehet azért, hogyha valaki mondjuk apexozik, és arra van egy külön profil, arra szerintem ez kifejezetten optimális, hogy arra tud egy gombkiosztást csinálni. És hát nagyjából ez így egyelőre ennyi. És akkor nézzük meg, mi van még a dobozban. Van itt egy... Aha, ez egy dongle. Ja, hogyha Bluetooth módon vagy ezen szeretnénk úgymond vezeték nélkül használni, akkor gondolom ezzel lehet majd csatlakoztatni a kontrollert. Kapunk egy USB kábelt, ami szintén jól bele van építve a dobozba. Az egy első ránézés, ez elég hosszúnak tűnik. Ez egy elsőre, én meg nem kockáztatni, hogy ez... Hát ez ilyen gyanús, hogy... Ez gyanús, hogy van... Van 3 méter hosszú. És nézzük a plusz cuccokat, a kis kiegészítőket, amiket úgymond így adnak ehhez az egész dologhoz. Elegánsan félre. Persze, hogy fordítva. Van egy ilyen... nem tudom, valamiért van ilyen jack csatlakozó, az nem tudom pontosan, hogy milyen célt is szeretne szolgálni. De bele lehet nyomni így a kontrollerbe. Lehet, hogyha valakit... Hát, ez nem tudom, hogy mire jó. De minden esetre van hozzá ilyen is. Itt vannak a súlyok hozzá. Illetve vannak különböző joystick gombok. Van egy magasított, van egy ilyen sima domború, nem, 2 ilyen domború van. Ja igen, a homorított azok vannak belerakva gyárilag. Többféle magasító is van. Itt vannak a súlyok, amivel lehet egy kicsit súlyozni a kontrollert, hogy ki mennyire szereti könnyebb vagy a nehezebb
kontrollereket, kinek mi a kényelmes, ezek tök jók, és hogy elnézem, itt meg azért vannak még plusz cuccok. Ezek a joystick útjait, ilyen különböző gyűrűk. Ezekkel lehet a joysticknak az útját rövidíteni. Ebből is többféle van, egy ilyen kisebb, meg egy ilyen egyel nagyobb méretű is. Aha, simán lepattintható, és akkor bele lehet pakolgatni. Nyilván ízlés szerint a különböző súlyokat. Ó, elég szépen belepattan. És ilyen csúszkás egyébként a történet. Elég amúgy jó ki vannak mérve a izékarések. Szépen bele is pattan. Aha. Oké. És akkor, ha minden igaz, akkor ezt is így le lehet szedni róla. Aha, elég könnyen lejön, és akkor úgy bele lehet... Hogy megy ez bele? Ó, így megy bele. És ki lehet cserélni ilyen... Hogyha valaki nem szereti ezt a 8 irányú nem D-padot, ezeket a nyilakat, akkor ki lehet cserélni ilyen simára. És akkor nézzük meg a joystick gombokat. Úgy nagyon szépen, könnyen ki is jönnek, és akkor igazából, hogy rápattintjuk ezeket a gyűrűket, szépen rá is megy. És akkor, hogyha akarjuk, akkor tudunk ilyesfajta magasított gombát rárakni. Amúgy tök jó, ilyen elég jó ilyen csúszásgátlós felülete van ennek a gombának. És hát nyilván magának a kontrollernek meg az eléggé, hogy is mondjam, egy nagyon nagy előnye, hogy Hall effektes joystickok vannak benne, ami ugye egy másfajta technológia, mint a hagyományos, úgymond ennek az is egy nagyon nagy előnye, hogy így maga a kontrollernek a driftelési esélye az minimális. Elég jól testre szabható, és tényleg így a kényelem szempontjából én azt mondom, hogy ez egy szerintem mind kisebb, nagyobb kezű embereknek is ez egy tök kényelmes választás lehet ez a kontroller. Viszont még van egy nagyon fontos dolog, szoftveresen is állítható maga a kontroller. És tehát így néz ki maga a szoftver, itt tudunk igazából állítani gombkiosztást, ugye itt teljes mértékben ugye ezek így testre szabhatók, hogy ezek így micsodák, illetve ugye itt külön magukat a plusz gombokat is be lehet állítani, hogy milyen lehetőségek vannak. Akkor magát a joysticknak lehet a response curve-ét is állítani különböző fokokba, hogy kinek hogyan kényelmes. Maguknak a ravaszoknak is van beállítása, ami ugye egészen ugye, hogy így hol legyen-e rajta dead zone, vagy honnan érzékelje, meg mettől meddig érzékelje, ugye ezeket is rengetegféle dolgokat lehet állítani, a színét a kontrollernek, ami igazából, hát erre kíváncsi vagyok, hogy mindenféle rengetegféle ilyen lehetőség van, hogy milyen dolgokat. Van külön hangkeverője is, igazából lesz, hogyha erre csatlakoztatott fejhallgatónak is lehet a hangszínét beállítani, és itt is vannak ilyen előre ellátott ilyen dolgok, ahol különböző játékstílusokhoz megfelelően gondolom ahhoz fogja igazítani, hogy itt gondolom ilyen maga az ilyen googolás, csúszás, ilyen hangokat külön, vagy a lépteket jobban lehet majd hallani a játék. Még külön lehet tesztelni az ilyen részeit, hogy hol van dead zone, hol nincs dead zone, szóval ezeket mind lehet rajta állítani. Úgyhogy srácok, ez lett volna nagyjából a Nacon Revolution 5 Pro-nak az unboxing, illetve a kis beletekintés, hogy milyen is ez a kontroller. Nem tudom, ki hogy van vele, hogy megéri esetleg venni egy ilyen kontrollert, illetve hogy gondoljátok, hogy ez mennyire fog esetleg nagyobb előnyt biztosítani játékosok számára, úgyhogy a véleményeteket írjátok le kommentbe, és hogyha tetszett, nyomjatok egy lájkot, és ne felejtsetek feliratkozni. Sziasztok!